Szerintem a cserkészetet három fontos pillére fogjuk kidolgozni. Az Isten, a haza és a embertársak. Mit szólsz hozzá? Nagyon jó, ez lenne a próbarendszerünk, ugye? Hát majd ezen kidolgozzuk a cserkésztörvényeket, majd kidolgozzuk a próbarendszert. De fontos, hogy ez a három fogalom mindenben benne legyen. A tisztelet a Isten iránt, a haza iránt, meg a hazánk, a mi hazánk iránt. Mindenki a saját hazája iránt, jó? Ti Angliában az angolok, mi a magyarok iránt, jó? Jó. És természetesen az embertársak szolgálata. Hát akkor megbízlak a magyar próbarendszerbe. Jó. Ki vagyok én? Ki vagyok én? Én ki vagyok? Sík Sándor. Kellene valami olyan tettet tenni, vagy olyan mozgalmat, ami fölhívja. Valamit szervezzük. Hát akkor szervezzünk az egész országban egy vásárt. Nem, az nem egy ötlet. Nem, várja, mit csinálhatnánk? Egy tábor. Egy tábor, az jó. Ez nagyon le van kötve egy helyre csak. Ami átmenjen az egész. De valami olyasmit, hogy akkor az egész ország fölfigyel ránk, és azt mondja, hű, ezek a cserkészek, de klassz gyerekek. Várja, gondolkozok. Szerintem szervezzünk valamit, ami mozog, de ahol kimutassák a cserkészek, hogy tudnak csomókat kötni, tudnak fát vágni, tudnak építeni. És egy nagy kihívás legyen, nehéz legyen, hogy fölhívja a figyelmet. Hát megvan. Építsünk szerintem a folyón tutajokat. Mit szólsz hozzá? Jó, és csinálunk egy 10 napos, komoly tutaj túrát. Olyan folyón kell menni, ami nagyon nehéz, ami tényleg kihívás legyen. Jó, Argentinában is meg egy Iguazu folyót, ami kicsit nagyon nagy kihívás lenne, de az nem lenne jó. Szerintem, várjál. Jó, akkor kész, akkor menjünk a vágra. Figyelem, ma elkezdjük. Ma elkezdjük a tutajokat építeni, jó? Nagyon és jó. akkor köszönöm, Pali bácsi, mehetünk. Vezetőt, és megmondom a két őrsöt, aki megy ebbe a csoportba, és akkor már csoportosult tajhoz. Zajlik a sok 6 hordó. Mindenki őrülten játsza azt, hogy szeret, nem szeret. Aztán csak még egy kör, ami Hogy mennyiért éri meg, de ha voltál néha egy kicsit is boldog, ne szégyeld a szerencsét, hisz alig érted.